Rendzavarás címén első fokon 96 000 forint pénzbírságra ítélt a Pesti Központi Kerületi Bíróság egy fiatalembert, aki október 23-án a Nádor utcában dobolt a rendőr sorfal előtt. A bíró előtt egyébként a fiatalember azzal védekezett, nem hallotta a rendőri felszólítást, hogy hagyja el a műveleti területet. A bíróság megállapítja, hogy Novák Előd Attila eljárás alá vont személy elkövette a rendzavarás szabálysértést, ezért őt 96 000 forint pénzbírsággal sújtja. Így hangzott a Pesti Központi Kerületi Bíróság végzése. Novák Előd október 23-án a Nádor utcában dobolt és kormányellenes jelszavakat skandált, mielőtt előállították. A tárgyaláson a rendőrség felvételeit is felhasználták. A 96 000 forintos büntetésből 6 000-et már levontak, mert Novák Előd 3 napot töltött előzetesben. A büntetést 18 nap közérdekű munkával vagy 45 nap elzárással is kiválthatná, ő azonban eldöntötte, fellebbezni fog. Másodfok elé visszük az ügyet, és bízom benne, hogy ott már a politika nem szól bele. Ügyvédje abban bízik, hogy másodfokon az egész eljárást megszüntetik. Nagyon hasonló tényállási ügyben nemrég hozott a Fővárosi Bíróság egy megszüntető felmentő végzést másodfokon. Bízom benne, hogy ebben az ügyben is ez fog születni, hiszen annak is az volt a lényege, hogy aki egy be nem jelentett tüntetésen megjelenik, az önmagában, ha semmilyen egyéb jogsértő magatartást nem követel, nem marasztalható a rendzavarás miatt. A tárgyalásra több civil is eljött, akik az ítéletről már a folyosón alkottak véleményt. Mindennek következménye nem lett, a bíróság biztonsági emberei ekkor már máshol jártak.